Sziasztok gyerekek! Mostanában a médiában sláger téma a parlagfű, és hogy az egy micsoda nagy ellenség, legjobb lenne lángszóróval, géppisztollyal nekiesni, és helikopterről nézik ládcsővel, hogy hol van a földön, és iszonyú bírság, 5 millió forintig terjedhető bírságot adnak, aki nem értja ki, és már külön szervezet is van, parlagfű ellenes szervezet, és igen, és hogy mennyi ember szenved a parlagfűtől, és ki kell írtani, és megsemmisíteni, de hát minden innen támad, és hát szóval úgy néz ki, mint egy ilyen láthatatlan polip, amelyik a 8 karú csápjaival csak körbefonja az ember, mint ahogy a Laokon szoborcsoportban is ugye az apa és a két fiú a rájuk tekeredő kígyókkal próbálnak birkózni és megszabadulni tőlük. Szóval tényleg egy olyan drámai hatású ez az egész parlagfű téma, és ugyanakkor mindig volt bennem valami olyan érzet, hogy ez fals, ez az egész nagy háború, hiszen lehetetlen kiirtani a parlagfűvet, és ugye aki Thorvald Detlefsen könyvét olvasta, az ugye emlékszik rá, hogy az allergia az mindig ugye belőlünk fakad, hogy valamit elutasítunk, aki ugye a macskaszőrre allergiás, azt a simogatásos gyöngétséget utasítja el, aki a porallergiás, az a kosz, a tisztátalanság, ugye az élet árnyoldala ellen harcol, aki egy virág porra allergiás, az ugye a termékenység és az ezzel kapcsolatos témakörrel nincsen békében, és ugye a parlagfű szegény a fő ellenség, akit aztán ugye tűzzel, vassal lehetne kiírtani a második, vagy a vietnámi háborúban az amerikaiak az Agent Orange nevezetű vörös anyaggal permeteztek be mindent, és akkor azt azzal kiírtották, vagy fölgyújtották a vietnámi erdőket, mert ugye, hogy ott bújnak az ottani forradalmárok, vagy hogy ők nem tudom már minek hívták, terroristáknak, vagy egyebeknek. Na lényegtelen, pár napja kaptam egy e-mailt, parlagfű volt a tárgya, és az egyik kedves levelező, több mint 10 éve vagy már majdnem 10. éve levelező partnerem, a Juli küldte át, és arról szólt benne, hogy egy rendőr megemlékezik arról, hogy hát még a rendszerváltás előtt, valamikor a 70-es években, hát meg kellett volna büntetnie egy autóst, de annyira szerény és tisztelettudó volt vele, és annyira beismerte, hogy hibázott, hogy egyszerűen nem volt képes rá megbüntetni. És ez a Lajos atya néven ismert katolikus pap volt, aki ilyen gyógynövényekkel, gyógyfüvekkel foglalkozott. És ő elmondta neki, meg adott neki ilyen írást, ismertetőt, és szóban el is mondta neki, hogy ez egy csodálatos növény, ez a parlagfű. Először is ugye a legfontosabb a tulajdonságai között, hogy végtelenül önfeláldozó. Ahol egy szabad kis föld van, ahol más növény nem tud megtelepedni, akkor ő oda telepszik, és védi a földet a kiszáradástól, ugye a nap kiszárító sugaraival szemben, hiszen mi ugye a napot egyrészt mint energiaforrást ismerjük, de másrészt ugye a veszély az, hogy kiszárítja a földet, és nem marad meg benne semmi. Ezért ő bárhol, ahol egy szabad terület van, ő ott rögtön megtelepszik, és tartja a földet, és védi a földet a kiszáradástól, és amint a föld már olyan állapotba kerül, akkor ő átadja a helyét, és a másik növényeknek, és ott elmegy és kipusztul, amikor már megfelelő a föld állapota, a legrosszabb állapotú földekbe megy. Tehát a parlagfű az önfeláldozás, az önzetlenségnek a szinonimája. És mindamellett, hogy ugye különböző, nem tudom én micsoda, fósavakat, B2 vitamin, meg egyéb dolgokat tartalmaz, tehát rá lehet aprítani vajaskenyérre, bele lehet lenni salátába, főzeléket lehet belőle készíteni.
Hát én ekkorát csaptam a fejemre, gyerekek, hogy hát mire vagyunk allergiásak, mire allergiás egyre nagyobb százalékban a világ, az önfeláldozás. Hát gyerekek, ez egyszerűen, ez egy annyira letaglózott ez a felismerés, hogy nem is tudtam hozzászólni, és hát gratulálok a parlagfű kommandónak, lehet géppisztolyozni, meg lehet 5 millió forintot elkölteni erre, vagy a büntetésként kiszabni, de nem árt belegondolni abba, hogy végső soron minden egyes anyagi valami szelleminek a hordozója, ahogy a macskaszőr a gyöngétség, a por az árnyékoldal, a virág a termékenység, úgy a parlagfű az önfeláldozás, a szerénység, az alázatnak a hordozója. És hogyha mi arra allergiásak vagyunk, akkor valószínűleg ez nincs teljesen rendben, és nem vagyok teljesen békében ezzel a principiummal. Béküljünk meg vele, öleljük át, és már is nem fogunk tüsszögni a parlagfűtől. Sziasztok gyerekek, és jobbulást mindenkinek!